Tegnap bejelentett intézkedésekkel, vagy szigorításokkal kapcsolatban beszéltünk már egészségügyről, beszéltünk oktatásról, beszéltünk a szállodákról, a turizmusról, ugye az előbb Flesch Tamással. Amiről nem beszéltünk még, az a kereskedelem. Karsai Zoltán a kereskedelmi alkalmazottak szakszervezetétől van itt velünk. Jó reggelt kívánunk, egy pici hangcsúszás lesz, mert jó reggelt, csak a nézőknek mondom és önnek is. No, önök mit szólnak, hogy reagálnak a tegnap bejelentett szigorításokra? Hát alapvetően, hogy egyet tudunk érteni velem, mert a járványt valahogy meg kell fékezni, le kell lassítani a terjedését. Hogy ez hogy fog vizsgázni, én azt gondolom, az az elkövetkező napoknak lesz majd a tapasztalata. Amit már most néztünk tegnap, hogy statisztikailag ugye 7 óra után mennyi vásárló van általánosságban a boltokban, mert nyilván aki 7 óra után vásárolt eddig, az most be fog tömörülni erre a fél öttől, tehát a műszak befejezésétől a zárásig terjedő időszakra. Tehát mi ott nagy zsúfoltságra számítunk, és úgy gondoljuk, hogy ebben lehet, hogy majd kell később részlet és kiegészítő szabályokat hozni. Mit várnának? Bocsánat, milyen részletszabályokat, ami ezen könnyít? Tehát hogyha ez így lesz? Hát, hogyha nagyon nagy lesz a tömeg a boltokban, akkor volt már olyan időszak, amikor áruházméretű függően meghatároztak egy számot, hogy mennyien tartózkodhatnak egyszerre az eladótérben, és akkor a több cég nagyon jól alkalmazkodott ilyen tablettel átkint egy biztonsági őr, és ő figyelte, hogy mennyien tartózkodnak éppen bent, és akkor úgy engedett be embert, ha valaki ki is jött. Tehát ha ilyenre szükség lesz, akkor ez lehet, hogy a szabályozás szinten meg kell majd lépni, mert az nem hiszem, hogy jó, és ez a kereskedelmi dolgozók szempontjából nem jó, hogyha sokkal nagyobb tömeg lesz abban a pár órában a boltban, sokkal több a kontakt, sokkal szorosabbak a kapcsolatok, tehát szerintünk ebben lesz majd szükség szabályozásra. Az időskorúakról most nem szólt külön a rendelkezés, most éppen mi az aktuális velük kapcsolatban? Van idősáv, vagy lesz? Nem tudom, mi az éppen aktuális helyzet. Központi nincs, van ahol van ahol van. Tehát vannak olyan települések, ahol bevezették például. Igen, meg vannak bizonyos piacok, ahol ezt mondjuk megtették. Boltokról kevésbé tudunk, hogy valahol ki lenne írva olyan, hogy bizonyos időszakban csak idősek jöjjenek. Hát annyi történik, amit ugye mi tapasztalunk, hogy ahol látják például, hogy idős vásárló van benne az üzletben, akkor a vagyonőr kifejezetten szokott rá figyelni, hogy mondjuk volt olyan üzlet, ahol külön kasszát nyitottak neki, hogy ne álljon bele abba a sorba, ahol egyébként ott áll az összes többi ember. Tehát ilyen pozitív tapasztalatok vannak, de ahogy említették is, központi szabályozás nincsen ebben a pillanatban. Okozhat-e elbocsátásokat a kereskedelemben a tegnap bejelentett szigorítás vagy szigorítások? Mert egyébként tulajdonképpen a kereskedelmet már a múlt heti szigorítás is érintette, gondolok a trafikokra, éjjel-nappali boltokra, nem tudom, hogy a benzinkutaknál mi a helyzet a shoppokkal. Lehet-e ott nagy gond? Hát én a építésekre megmondom, hogy én nem számítok. Ugyanis ez a szabály, ami most életbe lépett, ez csak annyit mond, hogy 7-kor az üzletnek be kell zárnia. De már most kaptunk olyan visszajelzéseket munkáltatóktól, hogy bezárnak persze, de tölteni fognak majd este 8-ig, 9-ig, 10-ig. Tehát fel fogják építeni a boltot a következő nap reggelére, hogy jobban fel tudjon állni a nyitásra. Én azt gondolom, a munka nem lesz kevesebb, sőt, most ez egy olyan időszak, amikor akármilyen is lesz, 7-kor bezárunk, szűkebb a nyitvatartás, de mégiscsak egy karácsonyhoz közeledünk, tehát szerintem a forgalom nőni fog, ezért számítok egyébként zsúfoltságra is az üzletekben. És ha a forgalom nőni fog, akkor az árufeltöltést azt nem lehet megspórolni. Tehát hiába van rövidebb ideig nyitva az üzlet, van már olyan áruházlánc, aki átállt éjszakai árufeltöltésre, pont azért, hogy a dolgozóikat megvédjék a mindennapi kontaktoktól a boltban. Tehát szerintem kevesebb munka nem lesz, és én ilyen formán elbocsátásokra sem számítok. Hát annál is inkább ilyenkor jellemzően általában ilyen pánikszerű felvásárlás szokott kitörni, vagy legalábbis az emberek nagyobb mértékben vásárolnak a szükségleteiknél. Reméljük, ez most nem így lesz, de tartva attól esetleg, hogy még tovább szigorodnak az intézkedések, erre fel vannak készülve? Hát felkészülni szerintem senki sincs semmire, ez most egy olyan helyzet ez a vírus, hogy váratlan helyzetek adódnak és jönnek. Én tényleg csak azt szeretném, hogy ha adódik egy olyan helyzet, amire reagálni kell, akkor reagáljon a döntéshozó, a törvényalkotó, mert most is gyakorlatilag azokat a helyzeteket éljük, hogy a maszkban dolgoznak ugye az emberek napi 8-10-12 órát, és még mindig nincsenek meg azok a szabályok, hogy ehhez mennyi extra szünetidőt kéne biztosítani. Ugye emlékeznek, pár napja volt ez a nem lehet vizet se inni, mert a maszkot nem lehet félrehúzni. Tehát ezekre a dolgokra gyorsan kell reagálni, felkészülve senki sincs, csak legyünk gyorsak, és ahogy a miniszterelnök is mondta, ha a vírus gyorsan terjed, akkor nekünk is gyorsnak kell lenni, legyen ez így. Egyébként önök szeretnének ilyen maszkmentes munkaközi szüneteket, ugye van egy ilyen kérésük, ez mit jelentene pontosan? Vagy mit szeretnének, hány óránként, milyen időközönként?
Hát elég baj, még nincs annyira ott a köztudatban, hogy mindenki tudja, de 2 óránként azt szeretnénk, hogy 10 percre vegyen mindenki a maszkot. Korábban volt olyan gondolatunk, hogy ezt meg lehet úgy is tenni, hogy olyan munka területre irányítják a munkavállalót, ahol maszk nélkül tud dolgozni, de ma már ugye, sőt, hát már jó ideje, az üzlet teljes területén maszkot kell viselni, kivéve ugye a pihenő terület az étkező részt. Ezért mi most azt szeretnénk, hogy akkor hadd menjen a pihenő területre 2 óránként 10 perccel az a munkavállaló. Ez nem csak az ivás problémáját oldaná meg, ami ugye itt most felmerült az elmúlt napokban, hanem ugye ez a komfortérzetben sem mindegy, ugye ez a maszk ez párásodik, mindenki panaszkodik, hogy itt kiütések keletkeznek az arcán, ahol a maszkot hordja. Tudom, hogy nem okoz papíron légszomjat, de a tünetek, amik a mi felméréseinkből visszajöttek, mégis azt mutatják, hogy a munkavállalók úgy érzik, hogy nehezebben kapnak levegőt benne. Lehet, hogy szihés, de vannak ilyen tünetek, és mi azt szeretnénk, hogyha ezt ezzel a 2 óránként 10 perccel orvosolnák. Egyébként ezt megoldják a munkáltatók, hogy a maszk ellátás, egyáltalán a védőeszközökkel való ellátása folyamatos, megoldott a dolgozóknak? Én azt gondolom, hogy igen, tehát mostában nem kapunk olyan jelzéseket, hogy ez ne lenne megoldott. Az első időszakban, az első pandémiás hullámnál azért volt, mert nem volt elég maszk gyakorlatilag fizikailag. Szerintem most már megoldják, sőt, az előző felvetésre van olyan munkáltató, aki ugye azt mondja, hogy nincs rá szabály, hogy nekem szüneteket kell adnom, de azt is megoldom. Tehát 2 óránként tessék elmenni, van, aki azt mondja, hogy ki lehet menni sétálni egyet, cseréld ki a maszkodat, ad itt egy új maszk, sétálj egyet a parkolóba, levegőzél egyet és gyere vissza. Mindössze ilyeneket kérnek, hogy ne egy szatyorvásárló szatyorra jöjjél vissza, tehát ez nem egy extra szünet, hanem gyakorlatilag azért van, hogy ki tudsz előztetni magadat, de van, aki biztosítja mind a maszkot, mind pedig a pihenőidőt. Karsai Zoltán, köszönjük szépen a friss információkat, most pedig nézzük, mi a helyzet az online térben.